Tényleg leszálltak az Apollo program űrhajósai a Holdon? Ez az a kérdés, amit minden idők legnagyobb összeesküvés elméletének hívei feltesznek. Az ilyen elméletek megszületését elősegítette az általános gyanakvás és politikai bizalmatlanság. Hamis felvételeket kellett készíteniük a Holdra szállásról, mert jól tudták, hogy az a valóságban kivitelezhetetlen. Játékfilmet készítettek, hogy megmutassák, jártak ott. Az ilyen elméletek feldühítik a Hold program egykori résztvevőit. Annyira járatlanok a tudományban, hogy nem is érdemes vitatkozni velük. A Holdra szállás összeesküvés profétái hatalmas kárt okoznak a jövő ifjúságának. Aki azt állítja, hogy az egész csalás volt, az őszintén szólva nem normális. Mi itt megépítettük a saját kis holdbéli tájunkat. Az a célunk, hogy egyszer mindenkorra eldöntsük, mi is az igazság az összeesküvés elméletek mögött. Az igazság a Holdra szállás körül. Még a 21. században is viták dúlnak az elmúlt évszázad egyik legnagyobb vívmányáról, a Holdra szállásról. Kis lépés ez egy embernek, de hatalmas ugrás az emberiségnek. Igazán leszálltunk a Holdra, vagy az egész csak egy gondosan kitervelt csalás? Bill Kasinget tartják a Hold összeesküvési elmélet szülőatyjának. Amikor Armstrong azt mondotta, hogy kis lépés ez egy embernek, de hatalmas ugrás az emberiségnek, szerintem azt a kis lépést a nevadai sivatag homokjában tette, az 51-es számú katonai támaszponton. Az Apollo 11 űrhajósa Edwin Buzz Aldrin volt a második ember a történelemben, aki a Holdra lépett. Én minden szempontból a szólásszabadság pártján állok. De ugyanakkor úgy gondolom, hogy senkinek sem lenne szabad a maga kicsinyes céljai érdekében félrevezetnie az ifjúságot, akikből a jövő vezetői válnak majd. Talán meglepően hangzik, de a Hold összeesküvés elméletét emberek egy kis csoportja találta ki és terjesztette el. Ennek ellenére több mint 3 évtized eltelte után ma már sokszor az utca embere is azt gondolja, hogy valami nincs rendben a Holdra szállás körül. Azt hallottam, hogy a felvételeket valójában egy tévéstúdióban készítették. Nagy fekete vásznat használtak háttérnek, műcsillagokkal, meg ilyesmivel. A zászló árnyéka az egyik irányba mutatott, az emberé pedig a másikba. Azt hallottam, műsziklákat mutattak a videón, és az űrhajósok járásával sem stimmelt valami. Néhány felvételen nem látszanak a csillagok, pedig látszaniuk kellene, hiszen a Holdon nincs levegő, ezért nagyon fényesen ragyognak. Ha a Holdra szállások képei valóban hamisítványok, a NASA elképesztő méretű csalást követett el. Majdnem 40 évvel ezelőtt a Szovjetunió és az Egyesült Államok kíméletlen küzdelmet folytatott a világuralomért. 1957. október 4-én a Szovjetunió föld körüli pályára küldte a világ első műholdját, a Sputnikot. Ezzel az oroszok átvették a vezetést az űrtechnológiai versenyben. A Sputnik fellövésének híre hideg zuhanyként ért minket. Az elnök nem engedhette, hogy lemaradjunk. Ezért tanácsadói sugallatára egy olyan célt akart kitűzni, amit biztosan mi fogunk elérni elsőként. Még ebben az évtizedben el akarunk jutni a Holdra. Nem azért, mintha könnyű lenne megtenni, hanem pont azért, mert nehéz. Mikor az Apollo program a fénykorát élte, több mint 400 000 ember dolgozott a NASA-nál. Vajon a Holdra szállás annyira fontos volt, hogy a kormány még a csalástól sem rettent vissza, csak hogy meggyőzzön mindenkit arról, hogy megtörtént? Ha igen, ez a rengeteg alkalmazott nem csak részt vett a szélhámosságban, de az akciót sikeresen el is titkolta a világ elől. Hatalmas előrelépés volt az emberiség számára. Olyan régóta álmodoztunk róla, hogy az ember egyszer kijuthat az űrbe. Mi pedig pillanatok alatt megvalósítottuk ezt az álmot. Óriási teljesítmény volt.
1969. július 16-án az Apollo 11 űrhajósai a felszálláshoz készülődtek. Miközben az egész világ lélegzett visszafolytva figyelte a történelmi eseményeket, egy valakinek már komoly kétségei voltak. A 60-as években Bill Kaysing volt a Rocketdyne műszaki publikációkkal foglalkozó részlegének vezetője. Ez a cég közreműködött az Apollo rakéták megépítésében. Kaysingnek módja volt betekinteni néhány szigorúan titkos dokumentumba, és ennek eredményeként megkérdőjelezte a program kivitelezhetőségét. Azt állította, hogy a CIA 3-szor is az életére tört, hogy elhallgattassa. Manapság csendesen éldegél a nevadai sivatagban, ahol egy macskamenh helyet vezet. Azt gondolom, hogy az űrhajósok nem voltak a kabinban a kilövéskor. Csináltak velük egy egyszerű kis bűvésztrükköt, ahogy az illúzionisták szokták. Felküldték őket a liften, de le is jöttek ugyanazon a liften. Nem akarták kockára tenni az életüket, mert tartottak attól, hogy a Saturn hordozó rakéta felrobban. Ralph René, mérnök és író szintén nem tartja elképzelhetőnek, hogy a NASA majdnem 40 évvel ezelőtti műszaki felkészültsége elég volt a holdutazáshoz. Teljesen kizárt, hogy az akkori felszerelésükkel el tudtak volna menni a Holdra. Ma sem képesek rá, és a közeljövőben sem tudják megoldani. Egyébként is senki nem küld embereket oda, ahová még majmokat sem tudott küldeni. Ha a NASA tényleg nem küldött embereket a Holdra, akkor bizonyítékokat kellett hamisítania. És pontosan a Holdra szállásról készült képek biztosítják a legjobb muníciót az összeesküvés elmélet híveinek. Marcus Allen a Nexus magazin angol kiadójának vezetője. A magazin alternatív tudományokkal, politikával és történelemmel foglalkozik. Egyértelműen be lehet bizonyítani, hogy a fotók nem a Holdon készültek. Ha pedig nem ott készültek, akkor egyetlen hely maradt csak, ahol a felvételek készülhettek. Ez pedig a jó öreg Föld. Az összeesküvés elmélet támogatói azt gondolják, hogy mind a 6 Holdra szállás csalás volt. Bizonyítékként magának a NASA-nak a felvételeit hozzák fel. Azt állítják például, hogy a hátulról megvilágított tárgyak elejének sötétnek kellene lennie, pedig a felvételeken világosak. Más felvételeken az árnyékok szinte derékszöget zárnak be egymással. Vajon azért, mert a felvételeknél több fényforrást használtak? A fényképek egyikén sem látszanak a csillagok, pedig a felvételek állítólag az űrben készültek. Ha felgyorsítjuk a holdsétákról készült felvételeket, úgy látszik, mintha az űrhajósok normál földi gravitációban szaladnának. No és miért lobog a zászló, mintha a szél fújná, amikor a Holdon nincs szél, sőt levegő sem? Hogy megtudjuk, mennyi igazság van az összeesküvés elméletben, filmkészítési jártasságunkat felhasználva létrehoztunk egy mesterséges holdbéli tájat. Kísérletünk színtere a Trona csúcs, ami egy sivatagos területen fekszik 4 órányi autóútra Hollywoodtól, a filmgyártás otthonától. Mesterséges holdbéli tájunkat a kísérleteink hátteréül használjuk. Nem az a célunk, hogy mi is készítsünk egy hamis holdra szállási videót, csupán meg akarjuk vizsgálni az elmélet állításait. Bár nem tudjuk itt a sivatagi éjszakában visszaadni a holdbeli napsütés intenzitását, stúdióreflektorunk elég erős a kísérleteinkhez. Górcső alá vesszük a hold összeesküvés híveinek legfontosabb érveit, és megpróbáljuk egyszer mindenkorra lezárni a vitát. 1969-ben a nagy közönségnek még eszébe sem jutott, hogy megkérdőjelezze a holdutazást. Végül is ez volt a nyugat technológiai felsőbbrendűségének bizonyítéka. Amerika megnyerte az űr meghódításáért folytatott versenyt. Miközben az egész világ a történelmi jelentőségű eseményt ünnepelte, Ian Morrison az angliai Manchesterhez közel felállított Jodrell Bank rádióteleszkóp kezelő személyzetéhez tartozott, és a műszerek segítségével követte nyomon az űrhajósok utazását. A teleszkóp lehetővé tette számára, hogy meghallgassa az űrhajósok és az űrközpont között folytatott rádióbeszélgetéseket. Tanúja volt annak, hogyan készültek fel az asztronauták a holdra való leszállásra. Persze nem hivatalosan követtük nyomon a rádióforgalmazást, inkább csak hobbiból csináltuk. Nagyon érdekes volt. 12, 11, 10, 9, gyújtás indul.
Hallottuk az űrhajósok adásait, ahogy a hold felszíne felé közeledtek. Csodálatos érzés lehetett számukra az a pillanat, amikor ténylegesen elérték a felszínt. 2, 1, 0, start! Elstartoltunk. 32 perccel az egész óra után. Sir Patrick Moore, angol csillagász élőben közvetítette a holdra szállást a brit tévében. Az emberi civilizáció kezdete óta álmodoztunk arról, hogy egyszer eljutunk más világokba, és ez volt az első alkalom, hogy ez az álom megvalósult. Személyesen ismertem Buzzt és Neilt, és tudtam, hogy ha valami félre sikerül a leszállás közben, nem lehet visszahozni őket. Az összeesküvés elmélet pártolói azt állítják, hogy a 60-as évekbeli technológia túl primitív volt a holdra szálláshoz. 14 hónappal az Apollo 11 repülése előtt Neil Armstrong próbarepülést végzett a Holdcomb prototípusával, majdnem katasztrófa lett a vége. A Holdcomb hirtelen kikerült az irányítása alól, de szerencsére sikerült kimenekülnie belőle, mielőtt lezuhant és kigyulladt. Ha a prototípust földi körülmények között nem tudták sikeresen üzemeltetni, vajon hogyan voltak képesek leszállni vele a Holdon? A holdra szállás kritikusai számára nem csak a Holdcomb üzembiztonsága kérdéses, hanem a számítógépes kapacitás is, amivel a járművet vezérelték. Az Apollo űrhajó központi számítógépének teljesítményét egy zsebszámológépéhez hasonlítják. Jim Oberg egyike volt azoknak a mérnököknek, akik az űrrepülőgépet építették. A NASA megbízta, hogy írjon egy könyvet, amelyben megcáfolja az összeesküvés elmélet híveinek állításait. A megbízást visszavonták, de Jim a saját szakállára folytatta a munkát. Döbbenetes, ha az ember végig gondolja, hogy egy modern autónak nagyobb komputer kapacitása van, mint az Apollo űrhajónak. Nem csak a technológia számít, hanem az is, hogy az ember hogyan használja fel a rendelkezésére álló eszközöket. Az Apollo űrhajó számítógépei főként numerikus programnyelvet használtak. Az Apollo komputereinek nem kellett nagy fájlokat tárolni vagy képeket szerkeszteni. A számítási műveletek többségét az irányítóközpontban végezték, majd az eredményeket rádión küldték át az asztronautáknak. Nagyon egyszerű számítógépeket használtak. Pontosan meghatározták, milyen tevékenységeket kell elvégezniük, és a gépek nem is nagyon voltak képesek többre. De ez elég volt az Apollónak. A Judrell Bank teleszkópnál Ian Morris nyomon tudta követni azokat a feszült pillanatokat, mikor a számítógép által irányított Holdcomb a küldetés legkritikusabb szakaszához, a leszálláshoz ért. Voltak olyan műszereink, amelyekkel mérni tudtuk a Holdcomb lassulását és gyorsulását, ahogy a felszín felé közeledett. Meg is tudom mutatni a mérési eredményeket. Ez a grafikon az eredeti grafikon pontos másolata. Egy nagyon szép, sima görbe látható rajta, ami egyre jobban ellaposodik, ahogy a Holdcomb egyre lassulva közeledik a felszín felé a számítógépek irányításával, készülve a leszállásra. Aztán épp mielőtt leérne a felszínre, a grafikon hirtelen megváltozik, és azt mutatja, hogy a Holdcomb lassulás helyett egyszer csak gyorsulni kezd felfelé. Körülbelül 150 méter magasan voltunk, amikor Neil Armstrong kézi irányításra kapcsolt át, mert észrevette, hogy a beprogramozott leszállóhely nem megfelelő. Át akart repülni felette, hogy egy kicsit odébb tegye le a kompot. Roger, 1201, vészhelyzet. Roger, vettük a riadójelzést. Neil Armstrong rájött, hogy a robotpilóta egyenesen egy sziklákkal teli kráterbe viszi le őket. Felemelte a Holdcombot, amit a grafikonon ez a kis kiszögellés jelez. Elkezdett felfelé gyorsulni, aztán ez az egyenetlen vonal mutatja, hogy keresztül repült a kráter felett, végül egy kicsit odébb letette a Holdcombot. Megvan a kontaktus, hajtómű leállítva. Vesszük az adást, Sas. Itt a Nyugalom tengere bázis. A Sas leszállt. Aztán meghallottuk Neil hangját, a Sas leszállt. Számomra ez nagyon nagy megkönnyebbülés volt, és mivel élő adásban voltam, vigyáznom kellett, mit mondok. Kis lépés ez egy embernek, de hatalmas ugrás az emberiségnek. Az ember első lépései a Holdon az összeesküvés elmélet hirdetőinek céltáblái lettek.
Hogy bizonyítsák, a holdra szállás csak csalás volt, kockáról kockára elemezték a képanyagot. Az egyik leghíresebb videófelvétel Buzz Aldrin rögtönzött táncát mutatja be a hold felszínén. A kamera előtt eltöltött 2,5 óra vége felé módom nyílt arra, hogy egy kicsit körbeugrándozzak, és bemutassam a hold felszínén lehetséges mozgás különböző módozatait. Mivel az űrruha nem nyújtott valami nagy mozgásteret, végig lassan és óvatosan lépkedtem és ugráltam. Az összeesküvés elmélet propagálói szerint a felvételek stúdióban készültek és félsebességen játszották le őket. Teljes sebességen lejátszva úgy tűnik, mintha az űrhajós földi gravitációban futna. A mi mesterséges holdfelszínünkön a beöltözött statiszta az Apollo programban használt űrruha pontos másolatát viseli. Ha a kritikusoknak igazuk van, mi is a holdbeli mozgás látszatát tudjuk kelteni a felvétel lelassításával. Félsebességen lejátszva a statiszta mozgása valóban emlékeztet egy kicsit a holdsétára, de nem képes azzal a könnyedséggel szökelni, ahogy Buzz Aldrin tette. A NASA számára nem kis kihívás volt felkészíteni az űrhajósokat az űrbeli életre. Rengeteg módszert használtak. Felfüggesztettek minket, hogy 1/6-ára csökkentsék a testsúlyunkat. Vagy egy különleges ferde felületen kellett mozognunk. A NASA másik kedvenc módszere a parabolapályán való repülés volt, vagy ahogy azt az űrhajósok nevezték, az okádópálya. Ha egy repülőgép nagy magasságba kapaszkodik, majd parabolapályán szabadon zuhan, 30 másodpercig a súlytalansághoz közeli állapot jön létre benne. Ezeken a repüléseken próbálták ki az űrruhákat. Ha a NASA valójában sohasem szállt le a Holdon, akkor meg kellett hamisítaniuk a bizonyítékként szolgáló képanyagot is. Nem hiszem, hogy az űrhajósok valóban képesek voltak olyan tökéletes fényképeket készíteni, amilyeneket a NASA bemutatott a világnak. Rengeteg akadályt kellett volna leküzdeniük. Az űrhajósok vastag kesztyűket viseltek, ami szinte lehetetlenné tette a kamerák kezelését. Nem rendelkeztek vakuval, sem egyéb kisegítő fényforrással. Ralph René úgy gondolja, hogy az Apollo űrhajósai által viselt űrruhák konstrukciója lehetetlenné tette a fényképezőgépek használatát. Készített egy űrkesztyű szimulátort, amivel modellezni tudja a légürestér hatását. Az űr majdnem teljes vákuumában a testében található gázok azonnal kitágulnak. Vákuumot hozok létre ebben az általam készített szigetelt kamrában, és beteszem a kesztyűt a belsejébe. Be akarom bizonyítani, hogy az űrruhák és kesztyűk filmeken bemutatott hajlékonysága teljes képtelenség. Be tudom tenni a kezem a kamrába, és szabadon tudom mozgatni, ökölbe tudom szorítani. Fel tudom emelni, és le tudom engedni. Ezzel a kapcsolóval elindítom a szivattyút. Ahogy a levegő eltávozik a kamrából, a vákuum egyre nehezebbé teszi a kesztyűs kéz mozgatását. És tessék, a kesztyű teljesen merev. Nem tudom a kezem hátrafelé hajlítani, alig vagyok képes lenyomni, és ökölbe tudom ugyan szorítani, de nem tudom úgy tartani. Hogy lehet így apró csavarokat és csavaranyákat felvenni, ahogy ezt a filmeken mutatták, vagy a kamera elég kisméretű nyomógombjait kezelni? Jay Windley képzett űrhajózási mérnök egy weboldalt tart fenn, ahol a holdra szállási összeesküvés elméletek állításait cáfolja meg. Annyira szenvedélyesen küzd az ilyen elméletek ellen, hogy még a legszívósabbnak bizonyuló érveket is megpróbálja megcáfolni. Ez egy Hasselblad L500-as kamera, amit speciálisan a holdutazásokhoz készítettek. Ezzel a bajonettzárral csatlakozik az űrruhához. A fényképezőgép alját és hátsó részét egy keret veszi körbe, így rácsúsztatható erre a tartó részre a ruhán, tehát az űrhajós képes szabadon mozgatni a kezét, nem kell tartani a gépet. A Holdon használt kameráknak nem volt nézőkéjük, mert a sisak miatt az űrhajós nem tudott lenézni és nem látta, hogy mit vesz fel.
Egyszerűen csak a lefotózni kívánt objektum felé kellett fordulnunk, és nem kellett belenéznünk semmilyen nézőkébe. Az összeesküvés elmélet hívei szerint ez megoldhatatlan probléma volt. Ez itt a Hasselblad kamera kioldója, amit nem lehet látni az űrhajósok által viselt sisak belsejéből. Honnan tudták, hogy megnyomták-e a gombot? Honnan tudták, hogy az ujjuk a gombon van-e, vagy hogy mikor fotóztak le valamit? A kioldót, ami általában egy elég kicsi gomb, sokkal nagyobbra méretezték, hogy az űrkesztyűben is meg lehessen nyomni. Voltak egyéb segédeszközök is, amelyek megkönnyítették az űrhajósoknak a fényképezőgép használatát. A Zeiss-Viagon lencséket speciális párnázattal látták el, ami lehetővé tette az űrhajósoknak, hogy a kesztyűben dolgozni tudjanak vele. Bármelyik irányba el lehet mozdítani. A fókusztávolságot beállító gyűrűt négyféleképpen lehetett beállítani. Közeli, közepes, távoli és végtelen. Az űrhajósoknak nem kellett azzal törődni, hogy 2 vagy 3 méterre álltak-e egy tárgytól. Nem kellett megmérniük a pontos távolságot. Richard Underwood oktatta az Apollo űrhajósait a holdbeli fényképezés művészetére. Már a legelejétől kezdve azt mondogattam nekik, lehet, hogy mire visszajöttök, nemzeti hősök lesznek, de a fényképek a legfontosabbak. Ha azok jól sikerülnek, halhatatlanná váltok. A halhatatlanság titka kizárólag a fényképek minőségében rejlik, a többi közel sem ennyire fontos. Furcsa módon éppen a felvételek kitűnő minősége tárt fel egy komoly problémát, a holdbeli felvételek árnyékainak furcsa elhelyezkedését. Az árnyékok jelentik az egyik legjobb bizonyítékot arra, hogy soha nem szálltunk le a Holdon. Ha valaki megvizsgálja a NASA által eredetinek kikiáltott felvételeket, jó néhány esetben azt találja, hogy az árnyékok nem párhuzamosak egymással. Mivel a nap volt az egyetlen fényforrás a felvételeknél, az árnyékoknak párhuzamosnak kellene lenniük, de nem azok. Mivel a holdbeli árnyékok különböző irányokba mutatnak, a holdra szállás kritikusai azt állítják, hogy a felvételeknél több különálló fényforrást használtak. A felvételeken látható árnyékok azért érdekesek, mert időnként széttartanak, időnként pedig össze. Ez képtelenség. Elmehetünk bárhová a Földön, ahol süt a nap, és mindenhol azt fogjuk találni, hogy két tárgy napfény hatására vetett árnyékai párhuzamosak lesznek. Ha közelebbről megvizsgáljuk a kérdést, azt fogjuk találni, hogy az árnyékok nem mindig párhuzamosak. Az árnyékból nem mindig lehet megítélni a fényforrás irányát. Az árnyékot vető tárgy alakja, vagy a talaj egyenetlenségei következtében az árnyékok gyakran széttartanak, vagy összetartanak. Ezek a tényezők mind befolyásolják az árnyékok irányát. Az összeesküvés elmélet hívei, akik állandóan az árnyékok irányán lovagolnak, meg tudják ezzel zavarni a hozzá nem értő emberek fejét. A szkeptikusok azzal is előhozakodnak, hogy túl sok részlet vehető ki a tárgyak árnyékos oldalán. Erre a jelenségre azt a magyarázatot adják, hogy egy második fényforrással világították meg őket. Nézzük meg a 20. század egyik leghíresebb fényképfelvételét. Az ember a Holdon. A felvételt Neil Armstrong készítette Buzz Aldrinról az Apollo 11 expedíciója során. Mivel a fény nagyon erős, a teljesen árnyékban lévő területeknek gyakorlatilag feketéknek kellene lenniük, de mégsem azok. Mesterséges holdbéli tájunk segítségével megvizsgálhatjuk a visszaverődés következményeit egyetlen fényforrás esetén. Ahogy önök is láthatják, csak egyetlen fényforrást használunk, ami a hátunk mögött van. Az összeesküvés hívők szerint az asztronauta elülső oldalának teljes sötétségben kellene lennie, de láthatóan ez nincs így. Miért? A talajról visszaverődő fény világítja meg a testét, emiatt ilyen jól kivehető minden részlet. A másik gyanakvást kiváltó momentum az amerikai zászló, amit az Apollo űrhajósai kitűztek a Holdon. Az amerikai zászló mindig világos és jól látható, még amikor az árnyékos oldalát is látjuk, aminek teljesen feketének kellene lennie. Ezt egyetlen módon lehet megoldani, egy kis stúdióreflektor segítségével meg kell világítani. Nagyszerű. Elég jó a megvilágítás? Az összeesküvés elmélet támogatói azt mondják, hogy gyanús, hogy a zászló mindkét oldala világos az összes felvételen. Szerintük bizonyos helyzetekben árnyékosnak kellene lennie.
Itt láthatják, hogy a zászlót fényesen megvilágítjuk előről, és mikor megnézzük a hátulsó oldalát, azt találjuk, hogy még mindig fényes és jól látható. Ez azért van, mert a hátulról jövő fény keresztül szűrődik a zászló anyagán. De mi a lobogó zászló magyarázata? Hogy loboghat egy zászló a légüres térben? Amikor a zászlós tévéfelvételeket készítették, biztosan ment a stúdióban a légkondicionálás. Hűteniük kellett az űrhajósokat, hiszen szkafandert viseltek a tűző napon. A zászlót valószínűleg ez a légmozgás lobogtatta. Vajon a lobogó zászló a hamis felvételek végső és egyértelmű bizonyítéka? Az Apollo expedíciók zászlóinak kitűzése rengeteg gyanakvásra adott okot a szkeptikusok körében. Lobog a zászló. A zászlók a légáramlatok miatt lobognak, ezért a felvételt egyszerűen nem készíthették a levegő nélküli Holdon. A másik lehetőség az, hogy a Holdon is fúj a szél. Minden gondos előkészület ellenére Neil Armstrong és Buzz Aldrin nem nagyon tudta, képesek lesznek-e beletűzni a zászlót a holdi talajba. A zászló kitűzése az expedíció sikerének megünneplését szolgálta. Szimbolikus jelentősége volt. Nemigen gyakoroltuk be előre. Neil előszedte a tárolórekeszből, kihoztuk, aztán összeillesztettük a két részt. Nem megy bele! Az űrhajósoknak csavaró mozdulatokkal szabályosan be kellett fúrni a zászlórudat a kemény talajba. Egy vízszintes alumíniumrúd tartotta a zászlót kifeszítve. A csavaró mozdulatok hatására a zászló szabadon lógó vége belengett. Ez az alumíniumrúd nagyon hasonló a zászlót merevítő rúdhoz. Nagyon rugalmas. Ha meghajlítjuk és elengedjük, még egy jó darabig mozog utána. A Földön a légellenállás tompítja ezt az ingaszerű mozgást. A holdi légüres térben azonban a mozgás nem lassul le, és a zászló sokáig leng. Az egyik legjobb bizonyíték arra, hogy a zászló valóban a Holdon volt, és nem a Földön, az, hogy soha nem mozgott, amikor az emberek elsétáltak a közelében. Csak akkor kezdett el lobogni, mikor az űrhajósok mozgatták az zászlórudat, vagy éppen elengedték. Ráadásul nem is úgy lobogott, ahogy egy zászló szokott a szélben, hanem csak lengett. A szkeptikusok egy másik furcsa rendellenességre is rámutattak, amit nem lehet a levegő hiányával megmagyarázni. Ahogy a 16 tonna súlyú holdkomp leszállt, a rakétahajtóműnek szabályosan le kellett volna fújnia a porréteget a felszínről egészen a nyers szikláig. A holdkomp alatt mégis jól látszanak a lábnyomok a porban. A leszálló egység talpain sem látszik a por. Ennek a hatalmas erejű, izzó gázsugárnak krátert kellett volna ütnie a hold felszínébe. Sokan úgy gondolják, hogy a kráternek akkorának kellett volna lennie, hogy a holdkomp eltűnt volna a belsejében. Ralph Rönney megtervezett egy kísérletet, amivel be lehet bizonyítani, hogy a holdkompnak krátert kellett volna válnia maga alatt. Kiszámította, hogy a holdkomp hajtóműve 26-szor nagyobb erővel bombázza a talajt, mint egy kerti levélfújó berendezés. Ha egy levélfújó is elég ahhoz, hogy egy kisebb krátert hozzon létre, akkor az 5 tonna toló erejű rakéta még nagyobb hatást kell, hogy kifejtsen. Nem kavarták fel a port, a kavicsokat, semmit. Ez a kis demonstráció megmutatja, hogy már egy ilyen gyenge kis eszköz is milyen látványos nyomot hagy maga után. Talán még lyukat is tudok vele fúrni. Bocsánat, már régen nem volt a kezemben. Na tessék, most működik. Ha Rönneynek igaza van, a rakétáknak a hold felszínét alaposan fel kellett volna forgatniuk. A leszállás után a por még mindig ott volt a komp alatt. Hogy lehet ez? Egy erős lég vagy gázsugár elfújja a port, ahogy én is tettem ezzel a szerszámmal. Leszállás közben a SAS hajtóművei teljesítményét 25%-ra csökkentette. Ráadásul a leszállás közben előre siklott, ami tovább mérsékelte a rakéták hatását a talajra.
Ráadásul, ha közelebbről megvizsgáljuk a felvételeket, láthatjuk, hogy a leszállás valóban felkavart egy vékony porréteget, ami azonban nem volt elég vastag ahhoz, hogy beborítsa a leszálló talpakat. De a fényképeken nem ez az egyetlen hiányzó dolog. A Holdon nincs levegő, ezért arra számítanánk, hogy a csillagok fényesen ragyognak. A holdfotókon nem látszanak csillagok. Nagy segítséget nyújtottak azoknak, akik fel akarták tárni az igazságot. Megfeledkeztek a csillagokról. Bill Kaysing meggyőződése, hogy tudatosan döntöttek így. A csillagászok könnyedén megállapíthatták volna, hogy a csillagképek nem olyanok, mintha a Holdról néznénk őket. A legegyszerűbb megoldást választották, és kihagyták őket a felvételekből. Ha valaki megkérdezné Armstrongot, Aldrint vagy a többi asztronautát, nem válaszolnának arra a kérdésre, hogy láttak-e csillagokat arról a helyről. Mikor felnéztek az égre, látták a csillagokat vagy a nap koronáját a felszíni ragyogás ellenére? Nem láttunk csillagokat szabad szemmel, ha felnéztünk az égre a hold felszínéről. Csak műszeren keresztül voltak láthatók. Megkérdeztem Armstrongot, hogy látott-e csillagokat, mert tudtam, hogy mások is ezt fogják kérdezni. A szemük nem alkalmazkodott az erős fényhez. Az emberi szem a pupilla nyitásával és zárásával reagál a változó fényviszonyokra. Erős fényben összeszűkül, gyenge megvilágításban kitágul. A Holdon az emberi szem nem tud egyszerre alkalmazkodni a fényes holdfelszínhez és az űr sötétjéhez. Erre a fényképezőgép optikája sem képes. Ha valaki egy fényesen megvilágított stadionban áll, vagy egy utcai lámpa alatt, ugyanezt tapasztalja. Ha felnéz az égre, nem látja a csillagokat. Még a televíziós kamera sem tud alkalmazkodni ehhez az éles kontraszthoz. A mi kis mesterséges holdbéli tájunkon Jay Windley végre fog hajtani egy kísérletet, aminek segítségével meg tudja cáfolni a szkeptikusok legfőbb érveit. A kísérlet a következő. Azonos kamera és film használatával lefényképezzük az éjszakai égboltot, és megnézzük, hogy látunk-e a fotón csillagokat. Oké, csinálok egy felvételt. Láthatják, hogy nem használok nézőkét, csak arra fordítom a kamerát. Vajon Jay kísérlete elég lesz ahhoz, hogy meggyőzze a kételkedőket? A felvétel utáni nap reggelén a fotókat előhívják egy Los Angeles-i fényképészeti laboratóriumban. A sivatagi kísérletünk során különböző fotókat készítettünk különböző filmek használatával. Ezen a 35 mm-es felvételen jól látszik, hogy a lefotózott személyek árnyékai az egyetlen fényforrás ellenére sem párhuzamosak. Van, ahol majdnem 90 fokos szöget zárnak be egymással. Ezen a fotón láthatjuk a talajegyenletlenségek hatását az árnyékokra. A domborzat megváltoztatja az árnyékok irányát. Itt az asztronauta árnyéka az egyik irányba esik, a többieké pedig a másikba. Tisztán látható, hogy ezt a domborzat okozza. Az eredmények ellentmondanak a szkeptikusok állításainak. Az Apollo program űrhajósaihoz hasonlóan mi is csak becsülni tudtuk a távolságokat és az expozíciós időket. Nem volt a gépen nézőke, ezért azt is csak satszolni tudtuk, hogy merre áll pontosan az optika. Ennek ellenére egész elfogadható minőségű képeket sikerült összehoznunk. Egyértelmű, hogy a csillagok nem látszanak ezeken a felvételeken, pedig amikor a képeket készítettük, fényesen ragyogtak. A csillagok egyszerűen túl halványak voltak ahhoz, hogy olyan expozíciós idők mellett előjöjjenek a képen, amiket mi alkalmaztunk. A kísérlet eredményei nagyon meggyőzőnek tűnnek. Készült egy fotó az Apollo 16 expedíció alatt, ami alátámasztani látszik azokat az állításokat, hogy a Holdon készült felvételek hamisítványok. Ez a szikladarab nyilvánvalóan papírmaséból készült, és egyértelműen látszik rajta egy C betű. Ralph René szerint a C-sziklát inkább C-kelléknek kellene nevezni.
Úgy tudom, hogy Hollywoodban, mikor leforgatnak egy jelenetet, az ügyelő körbejár és kis kártyákat ejt a földre, amelyeken betűk vannak, A, B, C, D, E, F, G, H, stb. Utána, amikor jönnek a díszletesek, a megfelelő díszletet a megfelelő helyre tudják tenni. Csak a hollywoodi filmesek okosabbak, mert vigyáznak, hogy ez a filmen ne látszon. A NASA ezt azzal magyarázta, hogy a fotó hibás volt, mert egy hajszál került a negatívra. Ám az ilyen magyarázatok nem elégítik ki Marcus Allent, a Nexus magazin kiadóját. Ő úgy gondolja, hogy a filmek nem bírhattak ki épségben egy utat a Holdra és vissza. A kameráknak nem volt sugárzásvédelmük, a Holdnak pedig nincs védelmező légköre. Ennek ellenére a felvételeken nyomát sem látjuk a sugárzás okozta károsodásnak. 1998-ban az IMAX filmet készített a nemzetközi űrállomáson folyó szerelőmunkálatokról. A kamerákat űrrepülőgéppel vitték fel, és már a Földön csatlakoztatták hozzájuk a filmet tároló rekeszt. Az IMAX 70 mm-es kamerákat használt, és véletlenül ugyanazt a fajta filmet, amit annak idején az Apollo expedíciók. A filmeket ólommal bélelt rekeszekben vitték fel, hogy megóvják őket a sugárzás okozta károktól. Az összeesküvés elmélet hívei szerint a sugárzás volt a legnagyobb, kikerülhetetlen akadály, ami nem csak a filmeket tette volna tönkre, de megölte volna az űrhajósokat is. A Föld mágneses mezeje megvéd minket az űrből érkező sugárzástól, de ha kikerülünk a biztonságos zónából, a szkeptikusok szerint az űrhajósok akár halálos következményekkel járó sugárfertőzést is kaphatnak. A nap folyamatosan hősugarakkal bombázza a Holdat, és persze ott van még a kozmikus sugárzás is, meg a mikrometeorok, amelyek óránként 100 000 kilométeres sebességgel száguldanak, és simán átütnék a kamerát, a filmet, vagy magát az űrhajós testét is. Bár nagyon kicsi az esélye annak, hogy egy mikrometeor eltaláljon egy űrhajóst, az ilyen találatok nagyon kellemetlenek lennének. A Föld atmoszférájának elhagyása után az űrhajósoknak át kell haladniuk a Van Allen övezeten. Van Allen ezt az övezetet a halálos sugárzás tengerének nevezte, ahol végzetes sugárfertőzést lehet kapni. Mire az űrhajósok átjutnának az övezeten, megfőnének a sugárzástól. A Van Allen övezet az egyenlítő körül nagyon széles, de az északi és déli sarkoknál sokkal keskenyebb. Amíg fel nem találnak egy olyan hajtóművet, ami akkor is fel tud emelni egy űrhajót, ha azt 2 méter vízsúlyának megfelelő mennyiségű ólom burkolja, nincs esélyük átjutni a Van Allen övezeten. Dr. Van Allen, aki még mindig él, ezeket a halálos sugárzásról szóló meséket ostobaságnak tartja. Hogy az ő szavaival éljek, csak az ostobák hiszik el. A sugárzás szintje nem elég magas ahhoz, hogy bárkinek kárt okozzon, aki nem tölt el ott nagyon hosszú időt, legalább 1 hónapot. A NASA azt állítja, hogy az Apollo űrhajók a Van Allen övezetet a legkeskenyebb pontján szelték át, és alig 1 óráig voltak a zónában, de amint átjutottak, még nagyobb veszély leselkedett rájuk. Szóval ezek a fiúk állítólag egy vékony alumínium lemezből készült űrhajóban repdestek a Holdra. A hajófala semmi védelmet nem nyújtott a napkitörések által keltett sugárzás ellen. Ha egy ember belekerül egy erőteljes napkitörés sugárzásába, akkor meghal pont. Ha nem veszi körül hatékony védőburkolat, azonnal vége. A napkitörések valóban tönkretehetnek műholdakat, sőt még a földi elektromos hálózatban is kárt okozhatnak, de előrejelezhetők egy megfelelő számítógépes rendszer segítségével. A napkitörésekkel kapcsolatban az űrhajósok vállalták a kockázatot. Ha ilyesmi történt volna velük, ez tényleg veszélybe sodorja őket, de még egy napkitörés esetén is van néhány órája az embernek arra, hogy védett helyet találjon vagy felkészüljön a megnövekedett sugárzásra. Az űrhajót is felhasználhatták volna fedezékül. Voltak vészhelyzeti tervek napkitörések esetére. A hajó hátsó vastagabb részét fordították volna az érkező sugárzási front irányába. Magának a hajónak és a benne levő üzemanyagnak a tömege elnyelte volna a sugárzást.
Az összeesküvés elmélet hirdetői számára a sugárzás jelenti a végső érvet. Úgy gondolják, hogy az űrhajósok nem élhettek volna túl egy holdutazást. Meglepő módon a sugárzást felhasználhatjuk annak eldöntésére is, hogy valóban leszálltak-e az Apollo program űrhajósai a Holdon. Ehhez a kulcs a kőzetek tartalmában rejlik. Az Apollo expedíciók összesen 382 kg talaj és kőzetmintát hoztak vissza a Holdról. Ezeket a mintákat a világ különböző laboratóriumaiba küldték szét. A kaliforniai Berkeley Geokronológiai Központban Paul René geológus már 10 éve tanulmányozza a Holdról visszahozott kőzetmintákat. Legfőképpen ezek a kis üveggömbök érdeklik, amelyeket a meteorbecsapódások intenzív hője hozott létre a Hold felszínén. Ezek a gömböcskék megüvegesedett sziklából állnak. Olyanok, mint a Földön is megtalálható magma. Csak olyan gyorsan hűltek le, hogy homogén üveggolyókká váltak. De a földi magmában található üveggolyócskáktól eltérően a Holdról hozottak sokkal nagyobbak, és majdnem szabályos gömb alakúak. Ráhelyeztünk 145 darab ilyen holdi üveggolyócskát, úgynevezett sphelurát erre a részkorongra. Majd betesszük őket ebbe a speciális kamrába. Lézerrel felhevítik a szferulákat, hogy a belsejükbe zárt gázok kiszabaduljanak. René a kozmikus sugárzás nyomait keresi bennük, hogy meg tudja állapítani a korukat és a származási helyüket. Az általam és mások által elemzett holdkőzetek kozmikus sugárzás hatásának a nyomait mutatják. Ilyet a földi kőzetek esetében sohasem találunk, mert a Földnek légköre van, ami igen hatékonyan nyeli el ezeket a sugarakat. René ezeknek a szferuláknak a korát 3,9 milliárd évben állapította meg. Ez az eredmény teljesen kizárja, hogy földi eredetűek lennének. A legidősebb üveg, amit valaha is találtak a Földön, mindössze 165 millió éves. A gyorsan változó földi környezetben az üveges kőzetek nem maradnak meg sokáig. A Hold viszont, amely geológiai szempontból halottnak tekinthető, konzerválja őket. Az általunk kapott eredmények majdnem egyértelműen azt bizonyítják, hogy a kőzetek nem földi eredetűek. Szinte biztos vagyok benne, hogy a Holdról származnak. De az összeesküvés elmélet híveinek meggyőződését még egy ilyen bizonyíték sem tudja megingatni. A holdi kőzetmintákat ugyanúgy hamisították, ahogyan a fényképeket és a filmfelvételeket. A NASA-nak van egy speciális laboratóriuma, ahol nagyon egyszerűen előállíthattak 400 kilónyi állítólagos holdkőzetet. Ám a döntő bizonyíték nem is az, amit az űrhajósok elhoztak a Holdról, hanem az, amit otthagytak. Minden egyes Hold expedíció során végrehajtottak bizonyos kísérleteket. Több mint 30 év elteltével az egyik kísérleti eszköz még mindig működik, a holdi lézertükör. Két főbb kísérletet végeztünk el. Az egyik során elhelyeztünk egy sor különleges tükröt, amelyek visszaverik a Földről küldött lézersugarakat. A tükrök speciális alakja és elhelyezése miatt a sugár pontosan ugyanabba az irányba verődik vissza, ahonnan küldték. A texasi Davis-hegységben működő McDonnell csillagvizsgáló állandóan használja ezt a tükröt kísérletei során. Az elmúlt évtizedek alatt egy szkeptikus sem jött el ide, hogy beszéljen velünk. Pedig Jerry Wyant szívesen fogadná az összeesküvés elmélet támogatóinak látogatását. 1969 óta a kutatócsoportja átlagosan évi 240 alkalommal lőtt ki lézersugarat a holdi tükörre. Az első lézertükröt az Apollo 11 űrhajósai helyezték el a Holdon. Mi ezt a tükröt is használjuk, és még 3 másikat is. Most bekapcsolt a lézer, és pillanatokon belül láthatjuk a villanást. A lézersugár eltalálja a tükröt a Hold felszínén, majd visszaverődik róla.
A készülék emberi szemmel láthatatlan tartományban üzemel. A tudósok megmérik, hogy a sugár mennyi idő alatt ér vissza a kibocsátási helyére, és így értékes információkat gyűjthetnek a Föld helyzetéről a naprendszerben. Ez a villanás nem a Holdról érkezik, hanem a teleszkópunk végéről. Ez az a hely, ahol az ember először a Holdra lépett. Úgy tűnik, kutatásunk során megtaláltuk a döntő bizonyítékot. Talán ezért nem hozzák ezt soha szóba a szkeptikusok. Szomorú, hogy a szkeptikusok sosem vették a fáradtságot, hogy megkérdezzék azokat, akik tényleg jártasak a témában. Ők csak eldöntik magukban, hogy az egész csalás volt, de hozzánk soha nem jönnek el. Az űrkutatási verseny legforróbb időszakában mind a Szovjetuniónak, mind az NDK-nak rendelkezésére állt az a technológia, amellyel közvetlenül nyomon követhették a holdrepüléseket. A szkeptikusok soha nem tudták megmagyarázni a hallgatásukat. Miért nem kérdezik meg az oroszokat? Akkoriban vérre menő versengés volt közöttük. Ha csak gyanították volna, hogy a holdra szállás szélhámosság volt, szétkürtölték volna az egész világnak. Minden alkalommal, amikor egy újabb határt áttörünk, megjelennek a kételkedők. Az emberi történelem kezdete óta a holdutazás a lehetetlen jelképe volt. És hirtelen egyik pillanatról a másikra megvalósítottuk a lehetetlent. Azt hiszem, az ilyen elméleteket kulturális vandalizmusnak lehetne nevezni. Ez jó, kulturális vandál. Ezt fogom kiíratni az autómra. Kulturális vandál vagyok, ez tényleg tetszik. Az emberekben munkál egy furcsa késztetés arra, hogy elcsúfítsák a Mona Lisa arcát. Ősi szobrokba belefaragják a nevüket, vagy épp befeketítsék az Apollo programot. Bizonyos emberekben. Annyi pénz és erőfeszítés ráfordításával, amennyi egy ilyen mértékű szélhámosság végrehajtásához szükséges, a NASA akár rakétát is építhetett volna, és embert küldhetett volna a Holdra. Narrátor Tarján Péter. A magyar változatot a Ma Film Audio Kft. Készítette.